And begin by taking a few soft, deep breaths. Ξεκινώντας, παίρνοντας μερικές βαθιές αναπνοές. Azzal kezdjük, hogy vegyünk néhány mély lélegzetet. And let each breath come to the center of your body. És engedd meg, hogy minden lélegzet a tested középpontjába érkezzen meg. Engedd, hogy körülvegye a szívedet, belélegezve a szívedbe, és aztán kilélegzel a testedbe. Puha, békés lélegzet. És csak engedve, hogy a gondolataid lecsillapodjanak, a tested megnyugszik, és azután a szíved elkezdi érezni a szeretetet ebben a szobában. Minden egyes lélegzettel, amelyet veszel, érezd a szeretetet, amely körbevesz téged, amely kintről befelé, a mellkasod közepe felé érkezik, és azután pedig kifelé sugárzol a szívedből. Érezd az őseinket itt. Érezd az ősieket, ahogyan ők ünneplik azt, hogy mi itt összegyűltünk. Ahogyan ünneplik ezt a gyönyörű nemzetközi családot. Akik összegyűltek itt szeretetben és éberségben. És azután az éberségünket ráirányítjuk Kryon kíséretére, a szeretetnek a kíséretére, amely megtölti az egész szobát. Tehát rétegről rétegre a szeretet ott van körülöttünk, ott van bennünk, támogatva minket, és lehetővé teszi számunkra ezt a közösen eltöltött időt. Ezt az időt, hogy érezhessük az üzenetet és a tiszteletét az embernek Kryontól. Greetings, dear ones. I'm Kryon of Magnetic Service. Üdvözöllek benneteket, kedveseim! Kryon vagyok a mágneses szolgálattal. I've said it so many times, I know who's here. Nagyon sokszor mondtam már, én tudom, hogy ki van itt. For those listening, Azok, akik hallgatnak minket. There's approximately 400 of you. Itt körülbelül 400-an vagytok, And so many have never seen this before. és ilyen sokan ezt még nem látták korábban. The linear mind often does not accept it. A lineáris elme az gyakran nehezen fogadja el ezt, nem fogadja el. Sit there with their hands folded, their arms folded. Nagyon sokan úgy ülnének ott, hogy a fejüket a kezükbe temetik, a szemeik nyitva vannak és néznek, és azt nézik, hogy ez vajon valós-e. És ezeknek azt mondom, hogy a ti elvárásaitok fogják megteremteni azt, ami a valóság. Ha te azt várod el, hogy saját magad számára ez nem valóság, akkor az nem lesz az, mert szabad választásod van. Ez az, ahogyan a szellem
kifejezi megbecsülését az emberiség felé. Te elveheted azt, amit kívánsz. Itt nincs egy ilyen legfőbb irányító vagy kontroller. Elmondom neked, hogy ez mit jelent. Mert Isten jóindulatú. Az egész életedet eltöltheted azzal, hogy nem hiszel ebben soha. Ezt a gyönyörű kíséretet az angyali lényekkel, amely körbevesz minden életet ezen a bolygón, beleértve téged is. Te soha nem vagy egyedül. Te soha nem vagy egyedül. Kísértálhatsz innen, és azt gondolhatod, hogy ez az egész nevetséges, és soha többé nem jössz el egy ilyen gyűlésre, mint ez. És az angyali lényeknek a kísérete, az veled együtt ki fog sétálni, beszáll a kocsiba veled, hiszen hozzá tartozik. Soha nem veszed észre, hogy igazándiból érezhetnéd is őket. Ezt már olyan sokszor elmondtuk. Itt egyáltalán nincs ítélkezés. Az egész életedet a leges-legvégéig élheted, úgyhogy soha nem hiszel ebben az egészben. Becsülve a szabad választás. Kedveseim, ez az az Isten, amit mi szeretnénk, hogy ti ismernétek. Nagyobb, mint bármi, amit valaha is mondtak neked. De először el kell hinned, hogy ez igaz. Én tudom, hogy ki van itt. Sámánok is vannak itt. Te tudod, hogy te ki vagy. Azok, akik nagyon sok embert meggyógyítottak a világ minden táján. Én tudom, hogy ki van itt. Azt akarom tőled, öreg lélek, hogy te érezd az energiát, és te mondd el nekem. Én becsüllek, tisztellek téged, én tudom, hogy te ki vagy. És ünneplem az életet, amelyet tettél itt ezen a bolygón. Ez azt jelenti, hogy én tudom, hogy tudjuk, hogy ki van itt, és az szellem és Isten arra ugyanazt a szót használjuk. Néhányan azon is gondolkodnak, hogy vajon Isten ismer benneteket. Elmondok nektek valamit. Nem csak egyszerűen ismer téged, te része vagy a kreatív forrásnak, teremtő forrásnak. Itt vagy ezen a bolygón egy rövid ideig, és mi nekünk hiányzol, amíg itt távol vagy. Hiszen itt van egy gyönyörű rendszer, kedveseim. Vannak problémák, amelyeket elhoztatok magatokkal itt ebbe az épületbe. Itt vannak olyan ügyek, én érzem ezeket, tudom, hogy kik vannak itt. És néhányan közületek félnek. És néhányan közületek frusztráltak vagytok. Mindent megpróbáltatok. De egy dolog. Lehet, hogy itt van az ideje annak, hogy kinyissátok az ajtót önmagatokon belül, és megnézzétek, hogy az, amit mondok nektek, az igaz vagy nem. Elmondom nektek, nagyon több ezer ember volt, akik meghozták ezt a felismerést, és megváltoztatták az életüket örökre. Figyeljetek erre a kijelentésre. Isten nem kívülálló, Isten belül van. Az egész életeteket azzal tölthetitek, hogy kifelé néztek, hogy megtaláljátok Istent. De a bolygón lévő minden mester azt mondta, hogy Isten belül van. Néhányan azt is mondták, hogy ti Isten gyermekei vagytok.
És ezt már mondtuk korábban, ha ti Isten gyermekei vagytok, akkor Isten szeret benneteket. Szeretnék majd beszélni ennek az egésznek a logikusságáról a mai csatornázásban. Mi van akkor, ha Isten igaz és ismeri a neveteket? És akkor azt mondhatjátok, hogy igen, én ezt elhiszem. És aztán utána ugyanazzal a félelemmel és frusztrációval hagyod el ezt a termet, mint amivel idejöttél. Ti valóban megértitek ezt? Isten ismeri a neveteket. Mindannyiatoknak van választása. És ez egy gyönyörű választás. Anélkül, hogy megváltoztatnád bármit, amelyben esetleg hiszel. Mi van akkor, ha felerősíthetitek Isten jelenlétét ezen a bolygón, és megértenétek, hogy van egy rendszer, és hogy a Teremtő ott van bennetek. A Teremtő a fákban, a bolygóban, bennetek. Miért lennétek ti másmilyen természetűek? Miért építenétek fel a saját különállóságotokat, szeparációtokat a Teremtőtől? Az ok az az, hogy azért, mert nem hiszitek el. Az önbecsülés hiánya az nagyon szokványos dolog. Ez azért, mert keresztül mentek olyan sok régi energián ezen a bolygón. Nagyon nehéz számotokra, hogy ünnepeljétek az életeteket. Minden egyes embernek van választása. A linearitás, hogy Isten kívül van, és azután megérkezni egy kvantum magyarázatba, egy multidimensionális magyarázatba, hogy minden egyes sejtjében, a testet minden egyes sejtjében létezik a Teremtő. Egy logikus kérdést fogok feltenni most nektek. My partner spent 45 minutes explaining to you how consciousness is energy. A partnerem 44 percet töltött azzal, hogy elmagyarázza nektek, hogy a tudatosság az energia. Az emberi tudatosság az energia. Láttátok a mögötte lévő tudományt. És itt van a kérdés. Nem gondoljátok azt, hogy ez elmondja nektek, hogy kik vagytok ti? Ha az, ahogyan ti gondolkodtok, meg tudja változtatni a fizikát, nem mondja el nektek azt, hogy lehet, hogy több minden van ott belül bennetek, mint amit gondoltatok. Mi van akkor, hogyha eljön ez az idő, amikor az anyagot meg tudjátok változtatni a gondolataitokkal? Lehettek ennyire erősek, hatalmasak? Lehettek ennyire erősek, hogy elüldözzétek azt a betegséget, amely a testetekben van, és tudjátok, hogy én most kihez szólok. Hogy egészségesé tehetitek magatokat azáltal, hogy arra gondoltok. Tudjátok, hogy a kutatásoknak egy nagy része már azt mondja, hogy igen. Hallottatok már a spontán gyógyulásról? A test meggyógyítja magát egy betegségből szinte egy éjszaka alatt. Hadd mondjak el nektek valamit. Ez egy csoda, amely belülről történik, nem pedig kívülről. Hiszen ez a sejtszerkezet igényli a benne lévő Istent. És ez megtörténhet veletek. Minden egyes probléma, mely itt van, megoldható.
Vannak hozzáállások, amelyek megváltoztathatóak. Elkezdheted azt, hogy egy együttérző tudatosságod lesz. Elkezdheted azt, hogy meglátod Istent a többi emberben. Ezek azok az alapok, amelyeket már a kezdetektől kezdve tanítunk nektek. Azok, akik ezeket az üzeneteket mindig hallgatják, már sokszor hallották, újra és újra. De itt ebben az épületben lehet, hogy ez az egész gondolat új. Lehetséges ez? Hogy te eljutsz oda, hogy kinyitsz egy ajtót a szíveden belül, és megtalálod életed további részét. Gondoltál már arra, hogy te része vagy, és egy darabkája vagy az univerzum kreatív forrásának? Hogy te szó szerint megfoghatod a szellem kezét, és kísértálhatsz vele innen. Ez nem egy hitrendszer. Ez egy személyes rendszer. Mit gondolsz saját magadról? És a rendszerről, amely ott van körülötted, és a rendszerről, amely benned van. Amely téged annyira jól ismer, és mindig azt kérdezi, készen állsz már? Készen állsz már? A szinkronicitás elhozott téged erre a helyre ezen a mai napon. Itt ülsz a székben. És vannak olyanok, akiket mások hoztak el ide, és nem tudták, hogy mi ez, amit várhatnak. Néhányan csak benéztek, hogy megnézzék, mi ez. Lehet, hogy ez az egyetlen alkalom, hogy megkapjátok ezt az üzenetet. Nem véletlen baleset az, hogy ti itt vagytok, kedves ember. Leginkább az öreg lelkekhez szólok. Ti vagytok azok, akik eljöttek az egész napra, és odafigyeltek. Egy öreg lélek az, aki ezen a bolygón volt újra és újra és újra évezredekig. Problémákkal és ügyekkel érkezel. Kedveseim, megoldás van mindenre, amivel érkeztetek. Semmi nem túl nehéz Isten számára. És hogyha ti részei vagytok a kreatív forrásnak, nem értitek a kapcsolódást? Lehet, hogy elkezdhetnétek rajta gondolkodni. Elképzelhettek egy kezet, amely mindig kinyúlik felétek, mindig ki is nyúlt felétek. Néhányan úgy is hívhatnánk, hogy a felsőbb én. Ez igazándiból te vagy. Én úgy hívnám, hogy az Isten, mint te. A te részed a fákja a másik oldalára. Lehet, hogy ez egy kapcsolódás magához a lelkedhez. Isten szeretet. Isten együttérzés. Isten jóindulatú. Az Istennek nincsenek elvárásai. De neked szabad választásod van, hogy megfogod a kezed, vagy nem. Nincsen itt az ideje néhányatoknak, hogy abba hagyjátok a szenvedést. Nem azért jöttetek ide, hogy szenvedjetek. Lehet öröm és lehet ünneplés az életetekben. És ez nem számít, hogy mennyire vagytok öregek vagy fiatalok. Ez egy szövetség minden ember között, amelyek figyelnek, amelyek hallgatják ezt, és amelyek itt vannak a szobában. A szövetség az az, hogy ti mindannyian ugyanarról a helyről érkeztetek. A mesterek már mondták nektek, az angyalok már mondták nektek. És ebben az új energiában itt van az ideje a változásnak.
Dear ones, we're just giving you the information. Kedveseim, most adtuk nektek az információt. We're not telling you that this is what you should do. Nem mondjuk el nektek, hogy mi az, amit kellene csinálnotok. It's an invitation to come to a beautiful feast, a beautiful dinner of consciousness. Ez egy meghívás arra, hogy eljöjjetek egy gyönyörű ünneplésére, egy gyönyörű ebédjére a tudatosságnak. Egy olyan, amelyet évek óta készülöttök. Hogy legyetek ezen a vendégek. Can't you smell the aroma of healing? Érzitek, meg ki tudjátok szagolni az aromáját a gyógyításnak, és a félelemnek és az aggódásnak a hiányát, ennek az aromáját tudjátok, érzitek a szagát ennek. Gyertek el erre az ünnepi vacsorára itt. Ez a meghívás. És az öreg lelkek elkezdik érezni ezt. Ezzel zárjuk most ezt. Néhányan éreztétek ezt, néhányan nem. Itt egy energia volt számotokra, amelyet érezhettek. Egy olyan, amelyben részt vehettetek. Ez nem egy olyan dolog, amely kiszív bármit is, vagy kisöpör bármit, azután nyomást gyakorol bárkire. Egyesével megérkezik a tudatosságotok ajtajain keresztül, és te döntöd el, hogy ez igaz-e vagy nem. Ennyire szeretjük az emberiséget. Szabadok vagytok, hogy egyet értsetek, vagy hogy ne értsetek egyet. De hogyha megteszitek, ha megnyitjátok, ha kinyitjátok azt az ajtót, és ha megfogjátok azt a kezet, egy nagy hangot fogtok hallani, amely azt mondja, üdvözöllek itthon. Hagyjátok el ezt a termet másképp, mint ahogy ide érkeztetek. Visszatérek még, és ez így van. Kérlek, vegyetek egy mély lélegzetet. Mondjuk ha, ez legyen egy ha. Kezdjétek el elengedni az összes gondolatotokat. Ahogyan ez a nap telik, és elkezdünk készülni a holnap. Azok a gondolatok, amelyek a holnaphoz és amelyek a tegnaphoz kötődnek, helyezzétek a kezeiteket a szívetekre, és azután toljátok ki ezt az ajtót. Van egy csend bennetek, egy olyan hely, amelybe a világ nem tud betörni. Van egy ősi békesség, amelyet a szívetekben hordoztok. És most ez. A szentségnek egy érzete van bennetek. Egy olyan, amelynek a bűn gondolata sem érintette ezt meg. Isten szeretete ott van bennetek, és hogyha kinyitjátok a szíveteket, és megengeditek ezt a szerető üzenetet, tudjátok, hogy ez itt van számotokra, mint ajándék, és a Kryon most így beléphet. Nyissátok ki a szívetek ajtaját, és ez az ősi békesség, amelyet hordoztok. Greetings, dear ones. I'm Kryon of Magnetic Service. Üdvözöllek benneteket, kedveseim! Kryon vagyok a mágneses szolgálattól. Szálljunk rá egy pillanatot, hogy megünnepeljük ezt az időt.
Sokan megkérdezték már a partneremtől, hogy milyen a csatornázás. Egyszer a partnerem nem volt itt. Ez nem ez nem az átvétele a testének, hanem ez egy gyönyörű egyesülés a testében. A csatornázás nem új ezen a bolygón. Ezt csak nem régiben mondtuk el nektek, és így ezáltal megértetitek, hogy mi ez. Évszázadok óta itt van. Nagyon sok módon megtörténik. Elmondtuk már nektek, hogy a művészet az csatornázás. Az irodalomnak a nagyszerűsége, a zenéknek a szerzése, láthatod ezt a szobrokban. És amikor megkérdezed ezeket a művészeket, hogy honnan érkezett, akkor ők nem tudják neked elmondani. Ez valahonnan máshonnan érkezett. És ez is egy ilyen dolog. Megnézitek a szent irataitokat, és nagyon mély dolgokat láttok. Gyönyörű kijelentéseket, amelyek a szeretetről szólnak. És néha azt érzitek, hogy egyszerűen csak átugorja azt az oldalt, kiugrik az oldalról. Elképesztő mennyiségű bölcsesség. És ezt szorosan magatokhoz tartjátok, és azt mondjátok, ez Isten szava. Értitek, nem? Hogy ez a nőnek és a férfinak egyaránt a szava. Isten befolyása alatt. Minden üzenet. Minden egyes üzenetet az embereken keresztül hoztak el az emberiségnek, és ez megfelelő volt ezen a módon. Még a szeretetnek a mestere is ember volt, és ennek megint a ti szabad választásotokhoz van köze. Kedveseim, most idáig mit gondoltak erről? Újra megkérdezem. Érzitek ennek a valódiságát? Vannak olyanok, akik többé nem vesznek részt ilyen gyűléseken. Tudom, hogy kik vannak itt. Újra elmondom. Ezt egy lehetőségnek láthatjátok valami másra, vagy pedig nem. Milyen káros hatása lehet annak, hogy csak 20 percre kinyitod a szívedet. És ezeket a szavakat mondod. Szellem, ha valódi vagy, mutasd meg magad. Szerinted Isten elmulasztaná ezt a lehetőséget? Már most érezhetitek a hideg érzetet, vagy pedig ilyen érzelmi dolgokat. És ahogyan elkezdesz ráébredni, hogy lehet, hogy valami más is van ott számodra, mint amit gondoltál. Én szívesen azt a címet adnám erre a rövid kommunikáció, hogy Istennek a logikája. Szeretném ezt megtenni, mert ez vicces, ahogyan ti ezt látjátok is. Kedveseim, hogyan tudjátok bizonyítani Isten létét? Annyira érdekes látni a földbolygót, ahogyan most van. Είστε επιτέλους μια μονοθεϊστική γη. Πήρε κάποιο χρόνο. Egy darabig eltartott. Igen, most már ilyen egy vallású, vagy egy Isten hitben hisztek. És most már minden civilizáció azt mondja a bolygón, hogy egy Isten van. Tehát egy Isten hitből vagytok. Eltartott egy darabig. Hogyha lenne egy ilyen kérdő,
Tehát egy ilyen közvéleménykutatás az emberiség körében, hogy hisztek a halál után életben, akkor 80% azt mondaná, hogy igen. Tehát majdnem egy egész bolygó itt van, aki megérti, hogy van itt valami, több van itt. És ez hosszú ideig tartott, még ez így történt. És még mindig nem tudjátok bebizonyítani Isten létét. Sokan megpróbálták. De gondolkodjatok csak el egy pillanatra azon, hogy miért hisztek abban, amiben hisztek. Vannak olyanok, akik ellenkeznek ez ellen az üzenet ellen most ebben a pillanatban is. Mert ez nem az, amelyben ők hisznek. És hogyha megkérdezzük tőle, mi a horgonya annak, amelyben hiszel, mi az, amihez tartjátok magatokat, amelyet nem tudtok elengedni. Nem mondják el, hogy mi az. Ja, el fogják mondani, hogy mi az, hogy azért, mert a szüleik ezt mondták nekik. Mert az emberiségnek a 90%-a abban a dobozban él, amelyben a szülei is éltek. Hogyha egy olyan kultúrában születtél, amely egy bizonyos dolgot tesz, akkor ti is ezt teszitek. Nagyon-nagyon kevesen kérdőjelezték meg ezt valaha is. Nagyon még az életedben el is jutsz egy pontig, ahol van egy ceremónia, ahol elfogadod, de aztán valójában igazándiban nem fogadod el. A gyerekek látják, hogy mit csinálnak a szüleik, és ez fontos számukra, és ezt így magukba szívják mindenhol a bolygón. Igazándiból ilyen alapbeállításban ilyen hívők vannak. És nagyon szenvedélyesen hiszünk. Mert mindenki körülöttük nagyon szenvedélyes. De közületek, de hányan vajon próbáltak meg analizálni ezt? Van ott Isten? Honnan tudhatod? Hogyan tudod ezt bebizonyítani? Ezek a kérdések mind fel vannak téve. És te tudod, hogy valami van ott. A Föld 80%-a hisz a halál után életben. Tudjátok, hogy több is van ott, amikor elhagyjátok ezt a helyet, de ti nem tudjátok, hogy mi az. Van egy olyan dolog, amelyet születésektől kezdve mondtak nektek, és ez válik a horgonyotokká, és nem azért, mert analizáltátok vagy teszteltétek, hanem azért, mert úgy tűnik, hogy működik. És ezt érzelmekkel mentek ezeken keresztül. Én arra kérlek benneteket, hogy most tegyetek erőfeszítést, dolgozzatok egy kicsit. Beszéljetek egy kicsit Istennek az intellektualizmusáról. A megfelelő helyen vagyunk erre. Görögországot úgy ismerik, mint a gondolkodásnak a magját. Itt van az ünneplése a gondolkodásnak. Filozófia, a tudomány, sok ember számára, akik nagyszerű dolgokat mondtak, költők és a tiszta gondolkodás. Ez az, amelyről ti ismertek vagytok. Ez egy jó hely, ahol megvizsgálhatjuk Istent, nem? Hogy ezt már megcsinálták? Szeretnék rámutatni nektek, szeretnék nektek megmutatni valamit, amely annyira bonyolultá teszi. Azt, hogy beszéljünk Isten bizonyítékáról. Beszéljünk egy kicsit az egyik legnagyobb filozófusról, Plátonról. Pont itt az Athéni Akadémián. 24 000 évvel ezelőtt volt egy nagyszerű gondolkodó volt.
még mindig tanítják azokért az ötletekért, azokért a gondolatokért, amely látszólag sokkal magasabban voltak, mint a többi ember. Az egyik nagyszerű filozófus, amelynek minden, amit tett, az még mindig tanítva van. És elhiszed azt, amit mondott. Είδω ένας άνθρωπος που πίστευε στην Ατλαντίδα. És lehetőséget adott arra, hogy arról, ahogy gondolkodjál valami. És mit mondott a lélekről? Ez a nagyszerű gondolkodó. Azt mondja, hogy a léleknek 3 része van. Mielőtt tovább mennénk, ez nem érdekes? A legfontosabb spirituális rendszerek a lelket 3 részre bontják. Ezt mindenhol megtalálhatjátok. Már elmondtuk nektek a múltban, hogy miért. Mert ez egy megfelelő észlelés. Mert hogyha megnézed a 3-nak a numerológiáját, katalizátort jelent. A lelket katalizátor. Ez egy katalizátor önmagad számára, a többi életed számára, és azok számára, akik körülötted vannak. Tehát Platon is 3 dolgot mondott, és hogyha megnézed ezeket, lehet, hogy egy kicsit csalódott leszel. Mert ő ezeket ilyen lineáris módon címkézte fel, és a civilizációhoz horgonyozta, és nem Istenhez. Ebben a spiritualitásban, amelyre ő gondolni tudott. Azt mondhatod, hogy ez a kezdete volt a filozófiának, annak a filozófiának, amelyben azt mondták, hogy az Istennek emberi tulajdonságokkal kell rendelkeznie, és ezért lenne ítélkezés is, és csalódottság, és nem jóváhagyás. De valójában egyik sincs. Oka van ennek. Én ezt úgy hívom, hogy a fal. Az oknak a fala. I just told you one of the greatest philosophers in history that lived right here got it wrong. És most elmondtam, hogy az egyik legnagyobb filozófus, amely itt van, hogy nem volt igaza. Az oka ennek. Még a legnagyobb gondolkodók ezen a bolygón a linearitásukat használták, hogy következtetéseket vonjanak le. De te nem tudod megmérni a multidimensionális Isten lineáris gondolkodással. Hogyha egy multidimensionális kísérletben veszel részt, nem használhatsz a lineáris gondolkodást, hogy megold. Hadd kérdezzek valamit. Valami, amelyről az egy partnerem beszél. Tudtad, hogy az idő az cirkuláris jellegű? Tudod, hogy mind a 2 irányba mehet? De hogyha a te időről alkotott elméleted csak egy irányban van és egy sebességben, akkor nem leszel képes arra, hogy ezt használd. Értitek, hogy mit mondok? Már mondtam ezt korábban. Hogyan magyarázod meg a színek milliárdjait? Annak, aki a szürkének csak 13 árnyalatát látja. Ezt nem lehet megtenni. Ez a fal. De van egy nagyon érdekes dolog, amelyet szeretnék megbeszélni veletek, mert itt van az ideje ennek a megbeszélésének. Tudod bizonyítani Istent multidimensionális módon? Még akkor is, hogyha te nem vagy multidimensionális. Ennek személyesnek kell lennie, ugye?
Not something you put on a slideshow. Ez nem egy olyan dolog, amelyet egy slideshow-ra felraksz, Not computations. és nem pedig kiszámolod, Something that you experience by yourself. hanem ez egy olyan dolog, amelyet te megtapasztalsz saját magad. Many have done that very thing. És ezt tesszük. I'm going to give you an example of what I'm trying to tell you. Hányatoknak van példája arról, amit most szeretnék nektek elmondani, Next to a sightless person hogy ott ülsz a legszomorúbb ember who mellett. has no sight at all. Egy olyan ember, akinek nincsen And látása. outside it starts to rain just a little. Και είστε έξω και αρχίζει λιγάκι να βρέχει. The sun comes out. És aztán előbújik a nap, még akkor is, amikor And they're those most beautiful rainbow you've ever seen. még akkor is, amikor esik az eső, és látod a lehető leggyönyörűbb So szivárványt, bright and so beautiful. amely annyira gyönyörű, és annyira, Takes your breath away. annyira színes, és hogy And you lélegzetelállító look at the sightless látvány. person and you say, I wish I could describe this. És aztán azt mondod annak az embernek, aki nem lát, hogy bárcsak le tudnám írni, hogy milyen ez. The violet is so beautiful. Το and βιολέτ red. είναι A τόσο lila az annyira gyönyörű, And the sightless person smiles. és az az ember, aki nem lát, And says, mosolyog. unlike you, my friend, και λέει, σε αντίθεση με σένα, Kedves barátom, I can do better than you. én jobban meg tudom csinálni, mint te. I feel the rainbow. Én érzem a szivárványt. The mist of the rain and the sun has come out on my skin. Én éreztem az esőt And I sense every single color. és a napfényt is. Én Core of my soul. érzékelek minden egyes szint, hiszen a lényem magjában van benne. Te a szemeden keresztül látod, The sightless man has just proven a rainbow exists. és ekkor az ember, aki nem lát, az bebizonyította, hogy a szivárvány This is so létezik. difficult to describe. Ez egy nagyon nehéz dolog elmagyarázni. Language is linear. A nyelv lineáris. What you're hearing right now Az, amit ti ebben a pillanatban hallotok, ez a legjobb, amit tudunk csinálni. You put words in a row Szavakat sorba raksz after the other. egymás után, Over a period of time, egy bizonyos időn keresztül, it goes in your ears amely megérkezik a and your brain fületekhez, then figures it out. és azután az agyatok kitalálja, It doesn't get more linear than that. és azután ez ennél nem is lehetne lineárisabb. When spirit talks to you, De ahogyan, it's almost like an intuitive burst of information. amikor szellem beszél hozzád, akkor az olyan, mint az intuitív információkitörés, az egyszerre ott van. Abban a pillanatban egyszerre van. The language of God is love, Istennek a nyelve a szeretet, együttérzés, benevolence, jóindulatúság, beauty, szépség, and rainbows you can feel. és olyan szivárványok, amelyeket érezhetsz. There's nothing linear about it. Semmilyen lineáris nincs benne. And that's the wall. És ez az, No amount of intellectualism fal will ever break the wall. az teljesen mindegy, hogy mekkora mértékű intellektualizmus, az nem tudja ezt a falat áttörni. I'll say it again. Újra elmondom, Mom, do you love your child? anyukák, szeretitek a gyerekeiteket? Right now, Ebben a pillanatban do you love your child? szeretitek a gyermekeiteket? Prove it. Bizonyítsátok be. No, not by what you're going to do, not by what you've done right now. Prove it. Ne azzal, hogy mit tettetek és mit fogtok tenni. Most, ebben a pillanatban bizonyítsátok be. Adok nektek 15 másodpercet. You can't. Meg tudjátok tenni, There's nothing you can say. de semmit nem tudtok mondani. How are you going to prove your love for your child? Hogyan tudjátok bizonyítani a szereteteket a gyermekeitek felé? Tudjátok, hogy létezik? Oh, it exists. Mindenképpen létezik. Consuming. It's beautiful. It makes you cry. Ez annyira gyönyörű, hogy sírtok tőle. Hiszen a And you can't prove it, can you? gyermeketek életek szerelme. Because it's multidimensional. De nem tudjátok bizonyítani, mert Like the love of God. multidimensionális, mint Isten szeretete. I can say to you all day long, God loves you. Egész nap mondhatnám nektek, hogy Isten szeret benneteket, And the intellectual de én intellektuális will look up and say, vagyok. prove it. Nem tudjátok, nem lehet bizonyítani. They'll walk away unfulfilled. És azután elmentek innen, és nem érzitek They don't get beteljesítve, anything linear. mert hogy nem kaptatok itt. Because God is not a human. Mert Isten nem egy ember, Does not think like a human or act like a human. nem úgy gondolkodik, és nem úgy tesz dolgokat, mint egy ember. The language of love is God.
A szeretetnek a nyelve Isten. És most itt vagyunk, és egy alapvető igazságot adtunk át nektek. Ha szeretnétek Istenről egy bizonyítékot, nyissátok ki az ajtót, mert ez bennetek van, és ez tökéletes. Ez egy egyszerű csatorna. Ez egy olyan, amelyet nagyon gyakran odaadunk nektek. De az emberiségnek van egy olyan tendenciája, hogy azt mondja, hogy aztán az Istennek úgy kell gondolkodnia, mint egy embernek, de ez nem így van. Dear ones, you have gone through 3 dispensations. Kedveseim, keresztül mentetek 3 diszpenzáción. Itt van az egyik, és ez mind Istenről szólt. És a történelem az úgy címkézte fel őket, mint hogy az Istenről szóltak. Everything before the master of love was called the dispensation of law. Minden, amely a szeretet mester előtt volt, az úgy volt, hogy a törvénynek a diszpenzációja. Ahogyan az emberiség elkezdett növekedni, az Istenről a szeretet mestere érkezett, és akkor érkezett meg a szeretet diszpenzációja. Annyira fontos volt, és az emberiség felismerte. Újra elkezdtétek az időtöket, az időszámításotokat. Az az egész jelzésrendszerű Krisztus előtt és Krisztus után, ez mindenről szól. És most ez újra megtörténik. Ez most a felelősségnek a diszpenzációja, hogy megtaláljátok a szeretet mesterét belül. Ez a kezdet. Minden dolog, amelyet tanítottak ezen a bolygón 2000 évvel ezelőtt. Te a darabkája vagy mindannak, ami van. A keresők itt vannak ezen a bolygón, és ők nem intellektuálisak. Ők azok, akik várnak és figyelnek, és hogyha elég hosszan figyelnek és elég hosszan várnak, látnak valamit, hogy az, ami ott van a fűben és a fában, az ott van az emberi lényben is. Ez egy gyönyörű szimbiotikus kapcsolat az emberiség és minden között, ami körülveszi. Ez része a teremtés rendszerének, és az emberi lény mindezek közül a legnagyobb. Ez az üzenet, ez nem kerül konfliktusba olyan üzenetekkel, amelyek tiszták és szeretőek Istenre. Ez egyszerűen csak kiterjeszti, mert ezáltal irányíthatod az életedet a félelemen túl, csalódottságon túl, frusztráción túl, és haragon túl. Lehetne ennél tisztább? Az, ahogyan Istent bizonyítjuk, és nem pedig úgy, hogy analizáljuk. Ahogyan szereted a gyermeket, bizonyítsd. És ez így van. És ahogyan a lélegzeted belép a testedbe, érezd azt, hogy mi az, amit behoz. Érezd az életerőt. Érezd a fényt. És a szeretetet, amely megérkezik, és ezáltal élhetsz minden egyes lélegzettel.
into your body. Lélegezz be a fényt a testedbe. Let it flow in on the breath. Engedd, hogy beáramoljon a lélegzetvétellel, And send it és aztán küld el that need light. azoknak a részeidnek, amelyeknek fényre van szüksége. Or you might just start Elkezdheted csak at the top of your head a fejed tetejénél, and let the breath flow all the way through the body. és azután engedheted, hogy a lélegzet áramoljon egészen végig a testeden, a lábadig, lábfejedig, Into the earth. azután pedig a lábfejedből a földbe. Belélegezni, Breathing in light. fényt lélegezni be, Breathing in love. belélegezni a szeretetet, Breathing in healing. belélegezni a gyógyulást, Allowing each breath megengedve, hogy minden egyes give lélegzetvétel you exactly what you need azt adja neked pontosan, amire szükséged van. to make this open heart, Hogy ezt a nyitott szívet, healed body, ezt a meggyógyult testet ready to receive, készen arra, hogy megkapja, ready to receive more love and more light, készen álljon arra, hogy több fényt és több szeretetet fogadjon be, honoring hogy ebbe fogadja az megbecsülést Kryon kíséretétől, family of old souls around us, a körülöttünk lévő öreg lelkek családjától, and the light és a fény, are amely te vagy, here on this beautiful planet. itt ezen a gyönyörű bolygón. Breathe in, Lélegezd be, breathe out. lélegezd ki, Let the light come through you. engedd, hogy a fény keresztül jöjjön rajtad, Come in, és ahogy a szeretet grow bejön és növekszik, along with your own beauty. a te saját szépségeddel Receive együtt, this message ahogyan megkapod ezt az üzenetet from Kryon. Kryontól. Greetings, dear ones. I'm Kryon of Magnetic Service. Üdvözöllek benneteket, kedveseim! Kryon vagyok a mágneses szolgálattól. And so my partner has spent some time telling you about the adventure. A partnerem eltöltött egy kis időt azzal, hogy egy kalandról Told beszélt you about nektek. the shift that is occurring. Beszélt nektek az elmozdulásról, amely zajlik. There's far more, Sokkal több is van itt, so much more. sokkal több. Some of it is difficult to prove, Néhányat nehéz bebizonyítani, but the proof of what I tell you will come. de annak a bizonyítás, amit mondok nektek, az meg fog It wasn't érkezni. that long ago Nem olyan sokkal ezelőtt. that my partner sat in Turkey, A partnerem Törökországban volt, and he told the audience there about unknown history. és a közönségnek a nem ismert történelemről beszélt, Even in this area, még itt is ezen a területen is. history that you have not yet discovered. Olyan történelem, amelyet még nem fedeztetek fel. You have an idea of how long you've existed, Van egy elgondolásotok arról, hogy milyen régóta léteztek, how old civilization is. hogy milyen öreg a civilizáció. You go back 10,000, 13,000 years. 10 000, 30 000 évet mentek, 10-13 000 évet mentek vissza, Of anything human. és egyre kevesebb bizonyítéka van bármilyen emberi The earth has a dolognak. tendency to churn things up, És van itt egy tendencia, hogy a dolgokat, azokat, cover old things. hogy, Sometimes they dissolve. hogy az öreg It's very dolgokat így difficult to find history before history. eltemessék, és nagyon nehéz a történelmet Yet történemet suddenly it's megtalálni. being covered all over the planet. De azután a tudósok majd egyszer ezt az egész bolygón mindenhol fel fogják fedezni. Civilizations in these areas like yours, Vannak civilizációk ezen a területen is, mint a tiétek, deep within the earth, pyramids being discovered mélyen a föld mélyén, és még piramisokat is fel fognak fedezni, thousands of years ago. melyek nagyon sok ezer évesek. In those pyramids there are languages that have never been seen, És abban a piramisokban lesznek olyan nyelvek, amelyeket még soha nem láttak, artifacts that are
És aztán rájöttek, hogy ez túl öreg ahhoz, hogy benne legyen a történelmetekben. És azután még ebben a tárgyakban, amelyeket találtok. De lesznek olyan szimbólumok, amelyek szokványosak számotokra még most is. És azok az egyszerű dolgok, amelyeket most is rendelkeztek, azok akkor is voltak. Még nagyon sok dolog van, amelyet felfedezhettek. Kedveseim, ti nagyon sok civilizációnak az egyike vagytok ezen a bolygón. Egyszerűen ti csak az utolsók vagytok. Az emberek már 50 000 éve itt vannak. Pont ugyanúgy néztek, és pont ugyanúgy tettek, mint ti. Úgy néztek ki, és úgy tettek. Az emberi civilizáció legalább 4 alkalommal elpusztította saját magát. Ez az 5. alkalom. Milyen érzés ez nektek? Minden egyes alkalommal a civilizációnak volt esélye arra, hogy folytassa, hogy a saját jelölőpontján túllépjen. Az egyik ilyen jelölőpont pont olyan volt, mint a tiétek 26 000 évvel ezelőtt. De most átmentetek rajta. A partnerem nem mondta el nektek, hogy Izraelben is volt, és mi ültünk az Armageddonnak a helyén. Így hívják ezt a helyet. Így hívják, hogy Armageddon völgye, ahol egy ünneplés zajlott ebben a csatornázásban, amit adtam, hogy megtettétek, képesek voltatok rá. Hogy magad hagytátok mindezeket a dolgokat. És ez az, amit a partnerem mondott, hogy most már az elmozdulás érezhető, és ez nagyobb, mint amit gondoltok. Azok, akik a legjobban érintettek, azok az öreg lelkek. És az öreg lelkek közül azok, akik ezt először érzik, az, akik bele folytak erős ezoterikus munkába. Mi ezt már elmondtuk korábban is, de nem a ti nyelveteken. De van itt valami, hogy ezt itt halljátok, hogy ezt görögre is lefordítsák. Ez másmilyen lesz, mint hogyha egy másik nyelvről lefordítva hallanátok, amely már korábban is történt. A gyógyítókhoz szeretnék szólni, olvasókhoz. Mindenki, aki szó szerint ezekkel a dolgokkal dolgozik, egy olyan energiára van szükség hozzá, amely túlmegy a fizikán. És sokan vannak itt ezek közületek, sokan vannak itt ilyenek. Tudjuk, hogy kik vagytok ti. És tudjuk, hogy mind gondolkoztok, és ez hamarosan egyre több értelmet nyer számotokra. Szeretném, hogyha külön választanátok mindent, amit mondok nektek, attól a civilizációtól, amelyben éltek. Mi ezoterikáról beszélünk, valami olyanról, amely a bolygón mindenhol történik a gyógyítókkal és az olvasókkal. Semmi köze nincsen a gazdaságotokhoz, hanem az elmozduláshoz van köze. Azok, akik tudják, hogy az ő korábbi életükben voltak sámánok, néhányan nagyon kényelmetlenül érzik most magukat. Mert hogy néhány olyan energia, amelyre egész életedben számítottál, már nincs ott. Az emberi lény az eléggé lineáris. Így volt tervezve.
És hogyha nem kapod azokat a típusú energiákat, amelyekhez hozzá vagy szokva, ahelyett, hogy egy újat keresnél, eljutsz ahhoz a típusú döntésekhez, amelyekről beszéltünk, és akkor azt mondod magadnak, vége van, elveszítettem. Lehet, hogy Isten előtt valamit rosszul csináltam. Mindannyiótoknak szeretnék mondani valamit. Azért vagytok itt, hogy megtaláljátok ezt az új frekvenciát. Van egy magasabban vibráló multidimensionális frekvencia ennek a bolygónak. Ezt a mágneses rácsnak a változásait tette lehetővé, és a térnek az új területei, amelyben a naprendszerünk bele helyezkedett. És szeretném, hogyha megválaszolnátok ezt a kérdést. Nem értelmes az, hogyha az emberiség egy magasabb tudatosságba érkezik el, azok, akik korábban mindig vezették a dolgokat, a magasabb gondolkodásban és a magasabb vibrációban el kell mozdulniuk, meg kell változniuk. Ti vagytok azok, akiknek először a magasabb vibrációtban meg kell érkezni, tehát ti vagytok az elsők, akik jöttök. Mert és aztán utána el kell rendeznetek a színpadot a többieknek, és azután hozzátok jönnek, és tőletek kérdezik, hogy mi történik. Egy pillanatra se gondoljátok azt, hogy elveszítettétek. Egyszerűen a frekvencia elmozdult. És szeretnénk, hogyha elmennétek és megkeresnétek. Nem olyan nehéz. Eredetileg hogy találtátok meg? Néhányan azt mondják, egyszerűen csak megjelent. De hogyha kijöttök a félelemből, akkor újra egyszerűen csak megjelenik. Nem kell azon aggódnotok, hogy valamit rosszul csináltatok, hiszen vége van innentől kezdve az alakzatnak. Csináljátok meg úgy a színpadot, hogy megtaláljátok az új frekvenciát. Álljatok meg egy pillanatra, újra kalibrálódjatok újra. Keressétek meg, hogy hol van öröm az életetekben, pihenjetek, és kérjétek meg az új frekvenciát, hogy érkezzen meg. Vannak itt olyanok, akik ebben a pillanatban, akiknek hallaniuk kellett, mert hogy annyira zavarja őket az új energia és az, amit éreznek, és nem tudják, hogy mit tegyenek legközelebb. Szükségünk van rátok. Ezen a területen szükségünk van rátok. Az ezoterikusoknak szükségünk van rátok. Szükségünk van rátok, hogy folytassátok a gyógyítást és az olvasást. És bármit is gondoltok a képességeitekről, ti ezt meg tudjátok duplázni. Hiszen ez az energia, ez most együttműködik veletek. Erről ezen a napon szeretnék beszélni. Újra ezen a mai estén a változás szelléről fogunk beszélni. Erről az energiáról szeretnék beszélni ma este. Ez annyira más, mint amilyen korábban volt. Hiszen a fénymunkás számára, hiszen az öreg lélek, a nyitott lélek fogja először érezni. Mi az, amit legközelebb tesztek, következőként tesztek. Most mondtam el nektek. Meg tudtok nyugodni a félelemek közepette? Hadd adjak nektek még egy információ darabkát. Vannak azok itt ebben a pillanatban, akik nagyon izgatottak az ezoterikus dolgokkal kapcsolatosan, azokkal a képességekkel és intuíciókkal, amelyekkel rendelkeztek, és az régebbi energiában 2012 előtt, és próbáltatok bizonyos dolgokat. Tudjátok, hogy mik voltak ezek, és nem működtek.
there's a propensity Hiszen van egy ilyen for human beings not to try the same thing twice if it didn't work the first time. Van egy dolog, amely azt mondja, hogy az emberiségnek nem kell még egyszer megpróbálni azokat a dolgokat, amik nem működnek, és most azt mondom nektek, hogy próbáljátok meg újra. Azok, akik itt ülnek, tudják, hogy én pontosan mit mondok. Alig várták, hogy ezt meghallják. De akkor még nem működött, mert túl korai volt. De jó intuíciók voltak. De nem figyeltetek az időzítésre. És mindenképpen megpróbáltátok. És most meg itt van az ideje. Az új energia, az pozícionálja magát. Az új energia másképpen fogja felépíteni magát, hogyha azoknak a dolgoknak vetitek el a magétek, amelyek intuitívak, olyan, mint hogyha a farmernek új talajt adnának. És ezek ilyen gyönyörű dolgokkal lennének energetizálva. És azok a dolgok, amelyeket elültettek, azok még ma növekedésnek indultak. És folytatni fogják a növekedést. Azok, akik tudják, miről beszélek, itt az ideje annak, hogy újra megpróbáljátok. Ne adjátok fel. Ez annyira emberi. Megváltozik, így aztán feladjátok. Kezdjetek el gondolkodni ezen a dobozon kívül, amit kaptatok, mint egy emberek. És lássátok, hogy az isteni terv nagyobb, és nagyobb, mint bármi, amit valaha terveztetek. Nem lehetne ennél tisztább. Az elmozdulásnak egy szellem történik. A változásnak a reneszánsza. És ti lesztek az elsők, akik érzitek. A munkások. Tartsatok ki. Nem buktatok el. Semmi nincs rosszul. Minden rendben. Érkezik. És ez így van. Kérlek, helyezzétek a kezeiteket a szíveitekre, és csatlakozzatok hozzám abban, hogy kifejezzük, hogy hálát helyezzünk ki annak a sokasságnak, aki csatlakozott hozzánk, az öregeknek, a szülőknek, a nemességnek, az ősöknek, az isteneknek, a fénynek a sok szent lénye, akik úgy azt választották, hogy leereszkednek hozzánk, és ezáltal felemelkedhetnek. Mahalawena Glakupuna Mahalawena Li'i Mahalawena Almakua Mahalawena Kua Mahalaweye. Csatlakozzatok hozzám. Mahalaweye Mahalaweye. Now enter into the silence of your heart, where God is. Lépjetek be a szívetek csendjébe, ahol Isten van. És ezáltal megkaphatjátok a szeretet üzenetét Kryontól. Áldás rátok, gyönyörű öreg lelkek. Greetings, dear ones. I'm Kryon of Magnetic Service. Üdvözöllek benneteket, kedveseim! Kryon vagyok a mágneses szolgálattól. It's always difficult to say goodbye. Mindig nagyon nehéz búcsút mondani. So we're not going to. Tehát ezért nem fogok.
The dynamics of emotion are so interesting. Az érzelmeknek a dinamikája annyira érdekes. Some of you will look back on this event. Néhányan majd visszanéztek erre az eseményre, How you felt. és emlékeztek rá, hogy miket éreztetek. You tend to put it away. De van egy olyan hajlamotok is, hogy félreteszitek, hogy beteszitek egy dobozába a múlt emlékeknek egy dobozába, fényképeket készítetek. Alkalomszerűen előveszitek ezt a dobozt, és újra átnézitek a fényképeket. És a ti idővonalatokkon ez olyan, mintha már többé nem lehetne újra megteremteni. Kedveseim, a mi idővonalunkon ez még most is történik. Minden egyes alkalommal, amikor rágondoltok, akkor valós. És ti újra itt vagytok. Pont itt. Én szeretném kiterjeszteni a ma reggelnek az üzenetét. Ez egy olyan üzenet, amelyet szükséges hallanotok. És ez különösen Görögországnak szól. Ez különösen az itteni öreglelkeknek szól. Azok, akik benne vannak az ezoterikus munkában. Én szeretnék itt egy pillanatot várni, hogy ünnepeljük azt, ami itt van. A történelmet, a szépséget, és mindazt, ami innen származik. Az a szó, hogy maga, hogy ezotéria, az görög eredetű. Az első gondolat az, amely az ezoterikusságról született, az görög volt. Tehát minden ezoterikusság itt kezdődött ezen a bolygón. Itt beszélték meg, itt értékelték, itt vitatkoztak róla. Azt is mondhatjátok, hogy a legnagyobb hozzájáruló. Ez egy férfi volt egy görög faluban, aki egy olyan helyen él, amelyet ma úgy hívtok, hogy Olaszország, a Dél-Olaszország. Ő nem egy filozófus volt. Az, amit most úgy hívtok, hogy Szicília, ő egy sámán volt. És valószínűleg ő volt az egyik első sámánotok. És elkezdte összetenni a kapcsolatokat a bolygó elemei között, azokról, amelyekről már beszéltünk, az első intuitív gondolatokat egy görögtől. A legtöbb tanítás eddig a mai napig az, ami az emberektől származik, abban nagyon sok energia van benne. De hogyha megnézed a gyökereket és a magokat, ezek innen származnak. És ezt teszi az ezotériát nagyon öreggé, időssé. Minden egyes alkalommal, amikor kimondod ezt a szót, lehet, hogy arra késztet téged, hogy elgondolkodj, hogy milyen öreg lehet maga a gondolat, és ez a téma. El fogom nektek mondani, kedveseim, hogy a gondolatok és ennek a mai napnak az üzenetei lehet, hogy ellentmondásosak lesznek. Lehet, hogy nem fogadtok el mindent, amit mondani fogtok nektek. De az, amit én el akarok mondani nektek, ez az régi ezotériáról szól. Hogyha igaz, hogy ez valóban innen volt, és minden ezotériának a magjai innen származtak,
akkor valamilyen nagyon-nagyon régi dolgot néztek. Ezen a bolygón mindig voltak kutatók. Ezek nem feltétlenül intellektusok voltak. Voltak nagyszerű spirituális gondolatok a világon mindenhol, amelynek semmilyen köze nem volt Görögországhoz, de maga a szó ezotéria. Az első alapvető gondolat, hogy gondolkodjunk Istenről és a Földről, az itt volt. Nem volt és azután a Föld analizálni tudta, hogy mi történt, vagy mit mondtak. Ez az ezotéria. De ez nagyon régi. Ez azt jelenti, hogy mi gyógyítókat és tanítókat nézünk, és azok, akik sámáni energiával rendelkeznek, akik ebből jönnek, mint évszázadokig ezt nézzük, és szeretnék megkérdezni tőletek valamit. Vannak olyan érzéseitek, hogy a múltbeli életeteket is a saját országotokban éltétek le. Lehet, hogy éreztek egy sámáni vérvonalat is. Lehet, hogy visszamentek nagyon messzire. És ahogyan magaddal hordozod ezt a vérvonalat, a válasz az lesz, igen. És ez az, amelyről én szeretnék beszélni veletek. Egy régebbi energiában az ezotéria másmilyen volt. Nagyon másmilyen. Ezek az eredeti gondolkodók voltak, akik azonosították a dualitást, amelyet ti most a sötét vagy fekete energiának gondoltak, hívtok, negatív gondolatok. Még ilyen nevek is vannak, hogy alvilág, és az ezoterikus gondolkozók hamar rádöbbentek, észrevették, hogy nem mindenki fogja elfogadni azt, amelyet ők mondanak. És volt azután egy gondolat, hogy hogyan tudod magadat ezektől az energiáktól megvédeni. Volt egy gondolat arról, hogy hogyan dolgozhatsz a negatív energiákkal, így aztán nem kerülnek interferenciába, vagyis nem gátolják azokkal a sámáni energiákkal, amelyek ott vannak. És a dualitás az aztán tényleg nagyon régi. Itt évről évre, generációról generációra, és ugyanolyan maradt. Tehát itt sokan azoknak ott van az, amelyet úgy hívnak, hogy a régi energiának az irányítója, és ez része volt az életeteknek, része lett annak, hogy hogyan dolgoztok, mindegy az, hogy mit csináltok, mi az, amivel foglalkoztok. Ez annyira a részletek, ez annyira mélyen bennetek van, hogy még nem is veszitek észre, hogy ez, amit csináltok. Kedveseim, mi elmondtuk, hogy egy elmozdulás történik. Ez egy változás. Ez az energiának egy ilyen nagy változása. És már korábban elmondtuk, hogy ez hogyan működik. Ez annyira nehéz elmesélni multidimensionális dolgokat.
Ezért annak a gondolatát használtuk, hogy sötét és világos. És ebben a gondolatkörben azt mondtuk nektek, hogy a fény elkezd emelkedni 2012 előtt. Hogyha megnéztél a fényességnek és a sötétségnek egy mérlegét, akkor nem voltak egyenlőek. Az emberi tudatosság több sötétséget teremtett, mint amennyi fény volt. Tehát bárki, aki sámáni energiákkal dolgozott, harcolnia kellett a sötétséggel. Hívd ezt bárminek, aminek csak akarod. Negatív energiának. Dolgok, amelyek nem szükségszerűen működtek megfelelően. Néhányan azt is mondták, hogy gonoszság. De hozzá voltatok szokva ahhoz, hogy harcoljatok vele. És úgy tűnt, hogy minden egyes alkalommal, amikor felkapcsoltátok a saját fényeteket, minden egyes alkalommal, amikor az intuitív gondolataitokat vagy a gyógyítási képességéteket használtátok, akkor kezelnetek kellett a sötétséget is. És elképzelhető, hogy ezt így a föld alatt kellett csinálnatok. Emlékeztek ezekre a napokra, kedveseim? Néhányan közületek részt vettetek ebben. Sötétben kellett működnötök. Túl sokan voltak, akik tiltakoztak volna az ellen, amit csináltok. Mert amikor fényt mutattál egy sötét helyen, akkor varázsló voltál. És mások számára ez hihetetlennek tűnt. Olyan erővel rendelkeztél, amelyet ők nem értettek. És azért távol kellett magadat tartanod tőled, és minden, amit a föld alatt csináltatok, mindig megérkezett a sötétség, mielőtt neki kezdhettél volna, mindig ott volt. Megvédted magadat. Minden egyes alkalommal, amikor elkezdted megmutatni a fényt, voltak olyan folyamatai, te tudtad. Tudtad, hogy hogyan tudod a fényt kiterjeszteni, elterjeszteni, és utána visszatolni a sötétséget, és aztán generációk éltek, és ehhez egyszerűen hozzászoktál. És azután lassan kicsomagoltátok ezt a dolgokat, és képesek voltatok arról, hogy azt kívül is csináljatok, nem csak a föld alatt, de még akkor is harcoltatok a sötétséggel. Nagyon-nagyon jó folyamatokat fejlesztettetek ki, amelyek kipróbáltak voltak, és kísérletezettek, hogy elkerüljétek a sötétséget, hogy megtisztítsátok a területet, ahol vagytok, hogy biztosak legyetek benne, hogy ez a ti olvasatokkal, vagy a gyógyításotokkal nem fog interferenciába kerülni mindennel, amit csináltatok. Ez olyan, mint valaki, aki a zseblámpát tartja. És ezt még most is csináljátok, ma is csináljátok. De az napi egyenlőségek recessziója december végén, 2012-ben, ez olyan volt, mint amikor elmentek egy ilyen jelölőpont mellett. Ez olyan, mintha egy ilyen jelzést küldtetek volna. Egy olyan jelzés, amelyet mindenhova elküldtetek az egész galaxisban, egészen mindenhova az univerzumban. Ugye a szabad választásnak ez a bolygója megcsinálta, és minden elkezdett elmozdulni. Különösen
különösen az egyensúly, a fény és a sötétség között. Ezt az információt már olyan sokszor elmondtuk nektek, de szükség volt arra, hogy itt is halljátok. Mert az ezotériának a magjai, azok nagyon régi paradigmákat teremtettek, amelyekre nektek már nincs szükségetek. Mielőtt elkezdeném, egyetértenétek azzal? Logikusan. Hogyha a sötétség saját magától lett volna eltávolítva, és a fény why would you then go through procedures of clearing something that no longer is there? És a fénynyeréssel, akkor miért mennétek keresztül olyan folyamatokon, olyan procedúrákon, amelynek a segítségével valami olyat fogtok kitisztani, ami nincs is ott, nem létezik. De akkor azt mondatok, hogy de még mindig érzem, hogy ott van. Ennek igazándiból két része van. Ezoterikus és logikus. Én azt mondom nektek, hogy ennek a bolygónak a fény és sötétség egyensúlya megváltozott, és az, amely negatív és erős volt, az most menekül a fény elől. Ez annyira egyértelmű. Ezt már évekkel ezelőtt mondtuk nektek, hogy ezután a sötétség a saját létezésétől is fél. Amit te látsz, ahogyan az alacsony tudatosság a felszínre kerül, közvetlenül az elmozdulás után, küzd az életért. Ez az, amely most történik a bolygón. Ez csak néhány éves. Vannak olyan helyzetek, amelyeket soha nem láttatok korábban. Az fény és az sötétség egyensúlyán alakulva, amelyekhez elmozdulnak. Fénymunkások, ti annyira sok fényt hordoztok most, hogy bárhol, ahol sétáltok, egyszerűen kitoljátok onnan a sötétséget. Csak azáltal, hogy jelen vagytok a szobában, ti megnyeritek a csatát. Ez az új energia. És igen, mégis, és akkor is tisztogatjátok a sötétséget. Végigmentek a protokollokon. Megvéditek magatokat különböző módokon, amelyeken csináljátok. Valami olyantól, amelyeket nem tudtok látni, hogy megváltozott. Kryon, de te azt mondod el, hogy a sötétség már nem ugyanaz. Igen. Kryon, te azt mondod, hogy már nincsen szükségünk arra, hogy ezt a védelmet használjuk. Igen. Kryon azt mondod, hogy a gyógyítási folyamatainkat nem kell tisztítással kezdeni, aztán indulunk, aztán tisztítunk megint. Igen. Azt mondom nektek, hogy ti most már tiszták vagytok. Elkezdhetitek az összes gyógyítási üléseteket tisztítás nélkül. A puszta jelenlétetek már megtisztította a területet. Az első alkalommal az emberiség történetében a fény nyerésre áll. És ti hordoztok, de nem használhatom azokat a szavakat, amelyeket szeretnék, mert ezek fénynyelven vannak. És elképesztő mennyiségű energia ott van a merkábátokban. És ez elkezd ragyogni fénnyel, céllal és együttérzéssel. Mindenhol, ahol sétáltok, a sötétség ki van tolva. De Kryon, még mindig érzem, hogy ez ott van.
Én tisztítok, és érzem, ahogyan elmozdul. És fénymunkás, most adok neked, kapsz tőlem egy ígéretet, amelyre figyelned kellene, amelyet már nemrégiben hallottál. Hogyha viszont sötétséget vársz, akkor a sötétség ott lesz. Hallod ezt, gyógyító? És hogyha azt fogod csinálni, hogy tisztítasz, és aztán védekezel, akkor te meghívod a sötétséget, hogy ki lehessen tisztítani. Felbukkan, mint ahogyan mindig is tette. Mert te belefektettél abba, hogy kitisztítsd. Ez a tudatosság által teremtett sötétség. Én mondtam nektek, hogy ennek nem fogtok örülni. Ez az emberi tudatosságnak az ereje, amely új. Az, hogy hogyan közelíted meg, hogy hogyan gondolsz rá, megteremti ennek a valóságát. Az elképesztő fény és szépségnek az atmoszférájában, és azután elkezded megcsinálni a tisztításnak a sok hagyományát, vesződését, akkor te a sötétséget várod oda. És a negatív energiák, azok meg fognak érkezni pont, ahogyan kérted időben számodra. Ha nem hiszel nekem, akkor arra kérlek, hogy arra hívlak, hogy csinálj valamit. Csináld ezt. A következő alkalommal, amikor ahhoz a fénymunkához közelítesz, amelyet csinálni fogsz, akkor arra kérlek, hogy mondd ki hangosan, én fény vagyok, én fantasztikus vagyok. Nem, nincs olyan sötétség, amely létezni tudna, ha én itt vagyok. Tartsd fel a kezedet, és ahogyan te ezt teszed, és hallgatod, ahogyan a sötétség elfut. Hallhatod a sipolását, ahogyan kirohan a szobából. Nem tud ott maradni veled együtt a szobában. De létezik itt, mert a magvak azok régiek, és annak a szokása, hogy védekezünk és tisztítunk, az még mindig itt van. Próbáld ki, én szerintem látni fogod. Ez egy vadi új energia. Az az energia, amelyet az ősök megjósoltak, veled van. Ha szeretnél a gyógyulásodnak a következő lépésére lépni az intuitív gyakorlataidnak, sámán, figyelj rám! Bele fogsz ragadni egy régi energiába, ha csak nem engeded, hogy a fényed ragyogjon. Nem tudsz nem tiszta lenni. És ez így van.